szerintem sokatoknak már ismerős ez, hogy hol is tartózkodom. Hát átjöttem a Dunántúra, azon belül is a Széll Kálmán téren, ahol mindig nagy a forgalom és mindig sokan vannak. Na kérem szépen, megmondom őszintén, egy picit besokaltam a pesti viszonylatokkal. Én úgy gondoltam, hogy akkor jöjjön most tényleg egy szintisztán budai viszonylat, amivel megmondom őszintén, hogy bajban voltam olyan szempontból, hogy nem emlékeztem rá teljesen pontosan, hogy most utaztam vele, vagy nem utaztam vele. De aztán rájöttem, hogy tulajdonképpen csak a betét járatával utaztam idáig, tehát igazából még nem készítettem el. Mondom, hogy melyik járatról is van szó, ez nem más, mint a 155-ös autóbusz, hiszen ugye ennek van egy betét járata, a 156-os autóbusz, mely csak hétköznapokon közlekedik, és csak a Dániel útig, tehát valamelyest rövidebb az útvonala, tehát kb. Egy másfél kilométerre rövidebb az útvonala. Azonban ugye az alapjárat, a 155-ös autóbusz az egészen az Ugligeti útig közlekedik innen a Széll Kálmán térről, és az a hét minden napján közlekedik, tehát hétköznap és hétvégén egyaránt. Tehát ugye tulajdonképpen alapjáratként első ajtós felszállási rendszerben teszi mindezt. Viszont ami érdekes, illetve hát oda kell rá figyelni, az az, hogy a 155-ös és a 156-os busz a Fészek utcáig ugyanazon az útvonalon halad a Széll Kálmán tér felől. Tehát visszafelé irányba ez már nem teljesen igaz. Tehát legalábbis ami a végállomásokat illeti. Tehát ez egy ilyen érdekessége, tulajdonképpen hát érdekessége, illetve egy olyan dolog ennyi a járatnál, amire érdemes odafigyelni. A számokat tekintve 5 km hosszú a viszonylat, 16 megállóhely és 16 perces menetidő jellemzi a 155-ös autóbuszt. Nos, az, hogy én ezt miért tudom fejből, annak egyszerű az oka, volt egy időszak az életemben, amíg hát nem azt mondom, hogy napi rendszerességgel használtam a 155-öst és a 156-ost, de igen sokat utaztam velük, tehát tényleg azt kell mondjam, hogy majdnem a mindennapjaim része volt ennek két járat, a 155-ös meg a 156-os is, úgyhogy elméletileg egy nagyon-nagyon szép helyre fogunk érkezni. Ott majd természetesen részletesebb információkat fogok nektek ugye a helyről adni értelemszerűen. Tulajdonképpen itt most a Széll Kálmán teret majd nagyon nem tudom nektek bemutatni, hiszen már annyiszor megtettem, hogy gyakorlatilag untatni meg nem akarnak benneteket. Ugye gyakorlatilag hát itt érdemben túl sok változás nincsen, ha csak az nem, hogy ez a digitális óra végre rendeltetésének megfelelően működik és jól működik, mind a dátum tekintetében, mind pedig az idő tekintetében, úgyhogy igazából itt most jelen pillanatban túl sok érdekességet nem tudok nektek mondani a térről. Ami viszont biztos, hogy az óbudai és a kelenföldi autóbuszgarázs ad ki hozzá autóbuszokat, ezt is biztos forrásból tudom. Első ajtós felszállási rendszer van érvényve tehát a járaton, úgyhogy érdemes a jegyeket, béleteket előkészíteni, szükség lesz rá. Viszont a végállomása, tehát a Zugligeti végállomása, tehát a Zugligeti úti végállomása rendkívül szép hely, tehát azért azt érdemes mindenképpen megnézni, illetve körbejárni, de majd természetesen onnan bejelentkezek, és majd részletesebb információkkal szolgálok nektek az ellenkező oldali végállomásáról. Így akkor hát most nem lesz az intrónak is egy intrója, hanem csak így szimplán elkezdődik. Bepattanunk egy autóbuszra, ami egyébként járműveket tekintve én úgy láttam, hogy döntően moduló autóbuszok közlekednek ezen a viszonylaton, és Volvo 2000-es típus is megtalálható ezen a viszonylaton. Úgyhogy akkor induljunk a Zugligeti úthoz a 155-ös autóbusszal. Gyertek velem, utazzatok velem innen a Széll Kálmán térről.
Na, hát megérkeztünk a Zugligeti úthoz, ez a nagyon klassz modulóval. Nagyon pöpecű veszi a hegyi menetet, egyébként ez a típus már számtalanszor bizonyította azt, hogy tényleg nagyon-nagyon jól megy neki a hegymenet. Itt vagyunk amúgy a Béla Király úton, 12. kerületben, ugye Zugligetben, és itt majd látunk egy információs táblát, illetve hát én kiszúrtam, mert ugye hát bevallom őszintén, hogy itt konkrétan itt ezen a helyen még nem jártam. Tehát a 165-ösen még soha nem jöttem el a végállomásig. Utazni utaztam már vele, de a végállomásig még soha nem jöttem el. Itt van egyébként egy útbaigazító tábla, nagyon korrekt, nagyon szépen bemutatja azt, hogy hol is vagyunk. Alapvetően azért azt kell tudni, hogy hát meglehetősen fent vagyunk, ugye, hiszen jól mutatja, lehet, hogy csak meg picit sár van. Itt van például egy információs tábla, hogy a zarándok szállás, 1 km 20 perc séta, illetve 500 méterre található a harangvölgy 10 perc séta. Hát megnézzük akkor, jó? Hát úgy mögöttem igazából, tehát hogy mondjuk arra felé, gyakorlatilag arra lehetne látni igazából rá Budapestre, de ugye igazából az a probléma itt is, annak ellenére, hogy nagyon, nagyon szép ez a környék, és tényleg nagyon kellemes hely, az, hogy teljesen be van építve gyakorlatilag. Tehát az a baj, hogy ugye vagy a növényzettől nem látni semmit, vagy egész egyszerűen annyira be van építve, hogy azért nem látnék semmit a városban. Amúgy mondom, mögöttem egy az egyben lehetne látni Budapestet, gyakorlatilag mindenféle akadály nélkül. De hát ne legyünk elhetetlenek, összességében nagyon szép környék, és már tényleg nagyon elvágytam egy kicsit a pesti oldalról, úgyhogy azért jöttünk át ide a Dunántúra. Tehát erre az oldalra. Hát itt még van hó, látjátok? Tehát azért a magasságot, azért szerintem így lehet ebben a szempontból érzékelni, hogy mennyire fent vagyunk. Meg hát ugye azt is lehet azért látni összességében, és kicsit kerülgetem is itt a tócsákat, hiszen rendkívül sok eső esett az éjszaka. Tehát nem csak itt, hanem úgy az egész országban, úgy tudom. És hát ez azért látszik, és nem feltétlenül szeretném összekoszolni a cipőmet azért. De most, hogy nem bakancsba jöttem, most olyan idő van, ilyen bakancsos idő van. Szerintem nem fogok végigmenni egészen. Tényleg nagyon nagy a sár. És hát azért az út, ez nincs valami jó állapotban itt. Én pont ma vettem fel újra cipőt. Na szóval egyébként ez itt egy magánterület nyilvánvalóan, hiszen itt van egy ilyen sorompó. Tájvédelmi körzet. Ez, ahol már tartózkodunk, tehát annyira gyakorlatilag már majdnem kijöttünk a városból. És akárhogy is próbálom így térképészetileg így behatárolni, kb. Merre vagyunk majd, hát nem tudom, sanszos, hogy tulajdonképpen a Budakeszi, ez nincs olyan messze, egyébként így nem. Sőt, hát maga a kisvasút sem lehet olyan túl messze. Egyébként ez nyilvánvalóan majd magánút, hiszen van egy ilyen sorompó. És hát ezt azért betartjuk. Egyébként baromi érdekes az, hogy sehol a városban már nem látni havat, de itt még igen, bőven. És hát ugye letézi a dolgot az, hogy mondom, egész éjjel esett az eső. Gyakorlatilag én úgy tudom, hogy egész éjjel. Na itt már kevésbé lejtős, így kezd egy kicsit ilyen egyenesebb lenni az út. És egyébként az a hihetetlen, hogy itt laknak emberek. Így körbe-körbe azért látjátok, hogy alapvetően milyen környék ez. Hát ez inkább ilyen turista környék, meg ilyen megszállott őrültek mászkálnak erre, mint én. És pofáznak a főfele, mert bajját, hogy befognám a csőrömet addig.
Kérem szépen, itt az a helyzet, hogy én azt látom, hogy ez egy ilyen turista vonal, de itt van egy völgy. Ez itt már tájvédelmi körzet, mint látjátok, és hát azért van szemét is. Ez azért elkeserítő látvány, és látjátok, hogy innen már gépkocsival nem lehet tovább menni, tekintve, hogy ez egy tájvédelmi körzet. Látjátok a táblát? Tájvédelmi körzet. Tehát gyakorlatilag ugye innen már betonút nem megy tovább, hiszen ott egy ilyen földút van. Ott van egy rét, egy ilyen tisztás, de nem tudok oda bemenni, mert tényleg elsüllyednék a sárban gyakorlatilag. Lehet, hogy majd nyáron egyszer valamikor majd visszanézünk erre azért, de egy a biztos, hogy innentől ez már, hát nem azt mondom, hogy nem Budapest, de hogy tájvédelmi körzet az egész biztos. Az, hogy miért nem megyek tovább, az azért van, mert még ennyi beton se lenne a lábamon, mint amennyi most. És hát mondom, nem akarok elsüllyedni a sárba, tekintve, hogy ugye nem arra készültem. Ja, szóval értitek. Na, egyébként ma már, hát én azt mondom, hogy ma van úgy először igazán olyan, megkockáztatom, hogy tavaszhoz hasonlító időjárás, hiszen most olyan 16-18 fok körül van, és azért vagyok csak kabátban, mert lent a városban viszont tépte a fejemet a szél, annyira erősen fújt. Itt meg viszont gyakorlatilag semmi. Tehát annyira fönt vagyunk. Na most tudod, hogy a tisztásra nyilván, hogyha bementünk volna, akkor azért mit tudom, hogy mi még nagyobb panorámát láthattunk volna a környékről, de hát, mint mondtam, nagyon nagy sár van, és hát tényleg ez a cipő ez nem arra van kitalálva. Sőt, még a bakancsom se arra van kitalálva, hogy hát ilyen bokáig süllyedő sárban mászkáljak bele. Igazából ez a villa, ami mellett megyünk, nem, megmondom őszintén, nem tudom, hogy ki éli, vagy hogy ebben laknak egyáltalán, de szerintem laknak. Vagy ez valami vendégház. Szóval nem tudom, sanszos, hogy ebbe laknak egyébként, mert nem látszik elhanyagoltnak. És nem akarok azért magántulajdont itt megsérteni, de azt is el tudom képzelni, hogy itt ezt a környéket őrzik. Mert hát azért lássuk be, hogy egy tájvédelmi körzet az kitűnő búvóhely lehet sokféle emberkének. Hát jó van. Picit sáros lesz a cipőm, nem baj. Szóval hát így látjátok, hogy ez egy gyönyörű tájvédelmi körzet. Egyébként itt van egy óvoda is nem messze, csak hát ugye azt nem akarom mégsem filmezni, mert nem akarom azt, hogy az legyen, hogy a gyerekem hogy kerül bele a te projektedbe, meg ilyesmi, ezt betartom. Tehát nem, tehát azt nem. Megnézzük mindjárt azt az információs táblát, hogy vajon hol vagyunk most, tehát e pillanatban, illetve mi van a közelben, távolba, körülbelül. De én azt gyanítom egyébként, hogy maga a Budakeszi út sem lehetően túlságosan messze innen. Legalábbis ahogy jött a busz, hogy nagyjából, én nem azt mondom, hogy teljesen egy vonalban vagyunk vele, de sanszos. Tehát még azt is el tudom képzelni egyébként. Úgyhogy minden esetre lehet azt látni, hogy az erdő a szép, tehát az lyukadban van tartva, úgy az egész. Ilyen nagyon több perc, azért van közvilágítás is, tehát nyilvánvaló, hogy azért van valamilyen jellegű forgalom itt errefelé, ha más nem, akkor ilyen ipari forgalom, mit tudom, ilyen fakivágás véget, vagy mit tudom én, tehát valami ilyesmi. De mindjárt megnézzük, hogy pontosan hol is tartózkodunk azon az információs táblán. Na, itt vagyok. Hát egy kedves idős úrtól nagyon sok információt megtudtam ugye a környékről, úgyhogy ezután is hálás vagyok neki, és megértem neki, hogy vissza fogok térni ide, és vissza is fogok majd térni, hogyha majd egy picit úgy jobb idő lesz, és ez a sáros, limányos időszak ez eltűnik. Tehát, hogyha majd itt szépen ilyen szárazon, szó szerint szárazon fel lehet jönni. Na, kérem szépen, ugye említettem volt, hogy ugye Budakeszi út.
Na most nem tévedtem egyébként, ugyanis innen légvonalban, tulajdonképpen abban az irányba, de majd mutatom egyébként, hogy hogy kell ezt a dolgot elképzelni. 2,2 km-re vagyunk légvonalban a Budakeszi úttól, azon belül is, majd mindjárt mutatom nektek, nem maradtok információ nélkül is sem. Nagyon sok információt kaptam, úgyhogy csak egy részét tudom majd nektek ebből átadni. Tulajdonképpen ugye a Zugli, tehát a Zugliget, és lényegében ugye a Budakeszi útnak tulajdonképpen a deltájában vagyunk, tehát nagyon sok minden van itt együtt. Mindjárt mutatom nektek, hogy hogyan lehet eljutni például a Budakeszi útra, azon belül is, konkrétan, hogy melyik út halad tovább. Ugye tulajdonképpen itt ez a keresztülés, ahol tartunk, ugye ez a Harangvölgyi útnál, gyakorlatilag itt ér véget tulajdonképpen a Kútvölgyi út, és innen Harangvölgyi útként megy tovább a dolog, és hogyha ezen az úton haladunk tovább, ugye itt egy buszforduló látható, tehát semmi különös, meg egy iskola, de mondtam, hogy ezt nem mutatom, mert nem akarom, hogy senkinek ez szemet szúrjon kvázi. Ez a dolog, egy picit elsétálok itt, és akkor majd mutatom nektek, hogy mi a helyzet. Gyakorlatilag. Úgyhogy... Na most ez egy tényleg egy kiemelt prémium környéke Budapestnek, ugye azt megtudtam, hogyha itt ezen az úton haladunk tovább, ez a Zugligeti út, és hogyha ezen az úton, ugye mutatom, hogy hol, tehát hogyha ezen az úton haladunk arra tovább, arra felé, előbb vagy utóbb, tehát kb. 2-3 kilométerre található a Kurucresi út, ami már hát ugye egyértelmű közvetlen közúti kapcsolat igazából a Budakeszi úttal, és gyakorlatilag oda a tűzoltósághoz torkolik be tulajdonképpen ez az út. Hát még már az úton oldalában jobban tudok magyarázni, illetve mutogatni nektek dolgokat. Nincs olyan túl nagy forgalom, szóval nem olyan nagy probléma. Egyébként az a ház, ami mellett eljöttünk, az több mint 120 éves, ezt is megtudtam. Ettől az idős bácsitól tényleg nagyon kedves volt és nagyon segítőkész. Szóval, hogyha arrafelé haladunk tovább, akkor arra található igazából, előbb vagy utóbb, kiukadunk többek között ugye a Kurucresi útra, de azt megelőzően, még azért ezen az úton tovább haladva érkezünk meg lényegében a Libegő végállomásához. Ugyanis itt, hát ez egy tájvédelmi körzet, kiemelt tájvédelmi körzet, és ebből adódóan, hát ugye ide azért kimondottan csak célforgalom hajthat be. Úgyhogy érdekes környék egyébként, az érdekes környéken vagyunk. Tehát gyakorlatilag az az épület, ami mellett elmentünk, ott élnek, sőt konkrétan az a bácsi él, aki megszólított, hogy keresek-e valamit, hát mondtam, hogy hát tulajdonképpen igazából semmi különöset nem keresek, tehát nincsen konkrét tárgy, amit mondjuk keresek, vagy konkrét hely, amit keresek, hanem csak úgy próbálok így információkat nyújtani ugye erről a helyről. Na most ahol viszont tartózkodtunk, ahol ugye említettem, hogy nem tudok bemenni, mert hát nem úgy vagyok öltözött cipőügyileg, nos, az a hely, hogyha haladnánk tovább rajta, akkor gyakorlatilag a Normafához jutnánk ki, tehát itt ebben az útkeresztődésben lényegében több ilyen túra útvonal van, el lehet jutni, mint mondtam, ugye a Zugligeti Libegőhöz, a Kurucresi úthoz, tehát konkrétan a Budakeszi úthoz, ezen az úton, tehát ez egy igencsak nagy szerpentin, tehát igen húzósítélen a közlekedés, viszont hogyha abban az irányban nézünk el, ahol ugye sétálgattam, akkor onnan viszont ugye megközelíthető a Normafa. Tehát ugye ezt sem tudtam igazából, csak úgy körülbelül azért mégis úgy sejtettem, hogy hát azért a Budakeszi út azért nem lehet olyan túlságosan messze, szóval hogyha arra elnézünk, arra felé található tulajdonképpen Normafa, igazából tehát arra felé több ilyen túraútvonal is van, csak több le van zárva jelenleg, mert annyira sáros és annyira
balesetveszélyes lenne rajta közlekedni, hogy lezárták. De természetesen ezek majd újra lesznek nyitva ezek az utak, tehát nem marad úgy természetesen. Tehát igazából ugye tulajdonképpen Kútvölgy, Zugliget és lényegében a János hegynek igazából a deltájában vagyunk itt ezen a ponton, és ez egy nagyon-nagyon jó kis információ, amit megtudtam. Számos turista útvonal található, illetve indul erről a környékről. És hát tényleg én csak ajánlani tudom mindenkinek, hát ugye leginkább ugye nyári időszakban, mert most azért alapvetően ugye azt látni, hogy sajnos ugye sár mindenütt. Szóval ezt leszámítva tényleg gyönyörű ez a környék, úgyhogy hát lehet, hogy kicsit hosszúra sikeredett a vége ennek a projektnek, de hát ugye a bácsival is azért jó négy órát beszélgettem, és megígértem neki, hogy visszatérek majd valamikor, mikor jobb idő lesz, és meg fogom keresni, és hát ha még arra is lesz esély, hogy ő mondja el ezt személyesen, hogy itt valójában hol is vagyunk igazából. Tehát én nagyon örülök neki, hogy végül is ezt a viszonylatot választottam, és nem az eredeti elgondolásom szerint haladtam, mert sokkal értékesebb és szebb dolgokat láttam, még így is, hogy ilyen sáros és ilyen nagyon nyírkos idő van. Illetve hát gyakorlatilag, hát talán úgy a tavasz most már végre valahára majd jön. Úgyhogy, de mint ahogy említettem még a projektem elején, amit illetve most így a projekt végén, mondtam, hogy itt azért van egy információs tábla is, erről is nagyon sok információt meg lehet tudni, hogy hol vagyunk, szóval. Tehát azt is megtudtam egyébként tőle, hogy a fogaskerekült tényleg meg fogják hosszabbítani normál fáig, tehát már elkezdődtek általában a munkálatok is. Úgyhogy itt látható tulajdonképpen egy ez a környék, hogy hol is tartózkodunk, itt vagyunk mi. Tehát ez egy nagyon jó kis emberkét ábrázolja. Ez az Zugligeti általános iskola, amit találtam mögöttem, és az, ahol mentünk volna tovább, az lenne a Csillagvölgy, kerékpárút is van ott, ilyen sétaútvonal, akkor, mint mondtam, látjátok, itt található normafa, akkor itt van a disznófőhegytető, és gyakorlatilag hát ugye itt van a Csillebér, tehát itt errefelé közlekedik ugye a 21-es busz, tehát konkrétan az itt van a 21-es busznak ugye a végállomása, úgyhogy szóval gyakorlatilag én azt mondom, hogy itt szinte minden megtalálható, ami információ szükséges lehet, Schwab-hely, tehát minden, tehát tényleg nagyon jó kis helyen vagyunk, itt van a libegőnek az állomása, itt van a János-hegyi teteje tulajdonképpen, illetve vége, ez itt a Zugligeti vége, és ez pedig a János-hegy, és itt van az Erzsébet kilátó is. Tehát egészen pontosan itt, tehát János-hegy, Erzsébet kilátó. Úgyhogy, illetve gyakorlatilag, hát itt van a Budakeszi út is, úgy, ahogy említettem nektek. Ugye itt van a Gyermekvasút, Vadaspark állomás, nem tudom mennyire látjátok. Itt van a Korányi Intézet, tehát gyakorlatilag ugye ez az út itt, ez a Budakeszi út. Illetve itt van a Szépjuhászné megálló, és itt mutatja is a piktogram, hát remélem látjátok, itt mutatja a piktogram, hogy itt van a 22-es busznak a megállója, tehát itt halad a 22-es busz. Úgyhogy tényleg számos információt lehet erről a tábláról megtudni, tehát gyakorlatilag az egészet úgy, ahogy van. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm mindenkinek a figyelmet. Ez volt a 155-ös busz. Egyébként kicsit hosszúra sikerült a vége, de hát volt még beszélni róla. Köszönöm szépen még egyszer a figyelmet, köszönöm, hogy velem utaztatok, tartsatok így velem legközelebb is, vigyázzatok egymásra és magatokra, reméljük most már tényleg jön a tavasz, visszavonhatatlanul, remélhetőleg. Sziasztok!